Motorbőgéssel és benzingőzzel indult a 18. érmelléki ősz szombat reggele. Elsőként gyakorlott sofőrök csillogtatták meg tudásukat autós ügyességi verseny keretében. Sok éves szünet után idén újra felbőgtek a motorok, összesen 14 sofőr, köztük egy női versenyző nevezett be az autós viadalra. A versenyzők kétszer teljesíthették a távot, a zsűri pedig a legjobb időeredményt és kört vette figyelembe. Az autóverseny közben veterán autócsodák érkeztek a színház elé, a Hajdúböszörményi Veterán Kulturális és Sportegyesület jóvoltából. 1997-ben alakítottuk az egyesületet, 19 lelkes veteránrajongó személyében. Sok járművünk akkor még nem volt, de azóta már fölfejlődtünk, azóta 30 tagunk van, nagyon sok veterán járművünk van, vannak akinek több járműve is van, motorkerékpárok, ezek személyautók, fiatalabbak, idősebbek. A régmúltból való járgányok nagy érdeklődésnek örventek az útjuk során, még a határátkelőn is. Az egyesület oszlopos tagja Nagy Sándor, egy a 30-as évek közepéből való DKV büszke tulajdonosa. Egy Auto Union DKV F5-össel érkeztem, ami tulajdonképpen 1935 és 36 között készültek, ez 36-os modell, 37-ben helyezték üzembe. Úgy keveredtem ebbe a buliba, hogy ez az Illés barátom, ez mindig olyan cselesen csinálja meg a dolgokat, hogy majd megbeszéljük telefonon, aztán az a helyzet, hogy a kémiai megjelentették, hogy 8-ra meg itt lesznek a ház előtt, és úgy kerültem ide. Hát mindig belecseleznek. Egyébként az már úgy volt, hogy hát máma nem jövök, mert lehet, hogy esőt mond a meteorológia, és aztán függővé tettem az indulást azzal, hogy nem is tankoltam. Gyerekkoromban született meg ez a szenvedély édesapámtól. Ő volt ilyen benzines vérű ember, mint én most, ahogy lettem, vagy vagyok. Gyerekkoromban, hát Hajdúböszörményben születtem 1947-ben. Édesapám ott dolgozott, Tóth Pista bácsi volt ott, egy motorszerelő, vette édesapám egy motor tőle. Hát onnan kezdődött a motorszeretet. A közönségben sem volt hiány, sokan látogattak ki, hogy megtekintsék a csodaszép veterán autókat és motorokat. Az autók után a motorok vették birtokba a székelyhídi aszfaltot. Kovács Miki és mestere Szőlősi Pepe megmutatta a székelyhídiaknak, mi is az igazi motoros virtus. Én csinálom ezt már 14. éve. Hát jó sok munka, jó sok gyakorlás. Kívülről veszélyesnek tűnik egy hasonló jellegű bemutató. Mennyire veszélyes ez valójában? Volt-e már esetleg balesete? Hát a bemutatót úgy kell csinálnunk, hogy ez már biztonságos legyen. Tehát csak azokat a számokat csinálom, ami már nagyon jól be van gyakorolva. Amíg megtanulunk egy-egy számot, addig veszélyes. Nekem is volt egy pár csonttörésem. Egy ilyen bemutató olyannak tűnik számomra, mint egy tánckoreográfia. Hogyan állítja össze a bemutató anyagát?
Hát már évek során megvan az a rutinom, hogy melyik szám, hogy néz ki jobban, merő jó csinálni, valamint a pálya adottságain is sok múlik, hogy milyen hosszú, mennyire csúszós, tehát milyen. Hát ezt ott abban a pillanatban döntöm el, hogy mit fog csinálni, amikor megyek tulajdonképpen. A program külön érdekessége volt a létrás motorozás, amely egyedülálló világszerte, hiszen Pepe és csapata a világ legmagasabb motorra szerelt létráját is megépítette. A közönség sem maradt ki a műsorból, a bátrabbak felpattantak Pepe mellé, és kipróbálták az egykerekes motoros száguldást. Kártyajátékban és sakkban próbálhatták ki magukat az érdeklődők a Petőfi Líceumban a kora délutáni órákban. A Földszint egyik terme az idősebb Todoszi Miklós kezdeményezésében megszervezett kártyamérkőzésnek adott otthont. A program során 21 főként felnőtt nevező mérettette meg magát. A kártyások szomszédságában ifjúsági sakkversenyen versegtek, a sakkban már rutinos diákok összesen 12-en. A sportos délután végére már csak a székelyhídi és csokai amatőr labdarúgó csapatok barátságos mérkőzése maradt. A 3x20 perces játék vége 7-0 lett Székelyhíd javára. A délutáni programok a stadionban felállított színpadon folytatódtak. Elsőként Balogh Bogi és Erdei László zenei produkciója szórakoztatta a megjelenteket. A fiatal formáció elsőként mutatkozott be a helyi közönségnek. Mind a ketten nagyon szeretjük a zenét, és hát ez egy elég nagy rendezvény ahhoz, hogy másoknak is eljutassuk, és megmutassuk, mi szerintünk a zene. Hogyan készültetek erre a bemutatkozásra? Hát 3 próbánk volt, szerintem ahhoz képest elég jó szintet tudtunk elérni, és nem tudom, hát szeretnénk még a jövőben ezt továbbfejleszteni, mert szerintem értelme, hogy bevinni a tömegbe, a közönségbe a jó zenét, a minőségi zenét. Legalábbis nekem ez a célom, mikor színpadon vagyok. A továbbiakban a budapesti rendőrtiszti főiskola tonfa csoportját láthatta a közönség. A bemutató során a főiskola hallgatói a megjelenteket is bevonták a gyakorlataikba. Farkas Hajnal a barátaival látogatott ki a rendezvényre. Mivel ez Székelyhíd legnagyobb ünnepsége, ezért szerettem volna jól érezni magammal, és a barátnőimmel ezt terveztük már egy éve, hogy kijövünk, mivel tavaly is nagyon jól éreztük magunkat. Derecskei Gergely Csaba elsősorban a karambol koncertre volt kíváncsi. Volt egy pár ismerős, kijöttem iszogatni, szórakozni, és ennyi. És melyik az a program, ami leginkább vonzott téged? Hát a mostani karambol koncert. Őket személyesen ismerem, úgyhogy amolyan kötelező részvét volt, de nagyon jó volt. Kikkel érkeztél a rendezvényre? Hát csupa haverral, csak össze-vissza isznak, úgyhogy nem tudok sajnos mit tenni ellene. Melyek megkeresem őket. Mi az, ami miatt jó az érmelléki ősz neked? Hát te vagy az. A Székelyhídi Karambol együttes előadásában többek között olyan népszerű rockdallamok csendültek fel, amelyek ismerősek voltak a hallgatóság körében is. Csak a hold az égen, csak a nap ragyogjon, simogasson a szél, simogasson a arcom az én. A rockkoncertet követően a program szervezői elsősorban a férfiak számára kedveskedtek, ugyanis csinos székelyhídi lányok divatbemutatón mutatkoztak be a közönségnek. Mozgalmas táncmozdulatok és zene. A Control Dance székelyhídi csapata évek óta működik a településen. A csoport népszerűségét mi sem bizonyítja jobban, mint hogy helyi és magyarországi fellépéseken is megmutatták tehetségüket. Az estár vendége Dobrádi Ákos és a TNT volt.
Az 1995-ben alakult Magyarországi Könnyűzenei Együttes frontemberét, Dobrádi Ákost kérdeztük a zenekar múltjáról, jelenéről és jövőjéről a koncert után. 2005-ig aktívan működött a TNT. Azt jelentette, hogy a 10 éves pályafutásunkat lezártuk egy nagy búcsú koncerttel a kis stadionban, és aztán 5 év szünet után az arénában tartottunk egy 15 éves jubileumi koncertet, hogy 15 évesek lennénk, és ez annyira jól sikerült és annyira híre ment, és mi pedig annyit dolgoztunk egyetlen egy koncertért a koncertanyagon, hogy úgy határoztunk, hogyha erre van igény, és most van, mert egy kicsit ilyen retro hangulat uralkodik mindenhol, akkor nagyon szívesen ugyanezt a műsort bemutatjuk Budapesttől távolabb eső helyekre is, és ide is örömmel jöttünk, és remekül éreztük magunkat. De ez nem jelenti azt, hogy a Dobrádi Ákos szóló produkciónak vége lenne, továbbra is most fog megjelenni egy új lemez, továbbra is fellépek szólóban is, és aztán, hogy így TNT formációval még mennyi koncertünk lesz itt a közeljövőben, azt nem tudhatom, de igazából az a terv, hogy 5 évente tartunk mindig egy nagy koncertet, egy kis turnét mellé, és hogyha szeretik az emberek, akkor miért ne tennénk meg. Tehát valahogy ezek a TNT dalok így, ahogy együtt az Intivel állunk a színpadon, így élnek igazán az emberek emlékezetében, és mindig örömmel fogadnak minket, bárhol megyünk, és mi pedig igyekszünk megfelelni. A program a bukaresti Eli White koncertjével folytatódott. Az énekesnő 2009 óta szólóban dolgozik a román zenei iparban. Tripa András Dániel fontosnak tartja a rendezvényt a város közösségének életében. Úgy éreztem, hogy ezt a rendezvényt meg kell látogatnunk, mert ez már tradíciós programnak számít, ami fontos, hogy az embereknek az összetartozása, és egy kicsit a családok is ilyenkor összegyűlhetünk, kicsit ezen az eseményen jobban összekapcsolódhatunk, jól érezhessük magunkat. Még a szervezők nem igazán, mert nekünk program és munka adódik, de mi ezért vagyunk, hogy a községeinknek, város lakóinak tudjuk nyújtani, ami tőlünk telik. A program zárásaként Dévényi Tibi bácsi retro buliján csápolhatott a közönség. Tibi bácsi retroja 2012